rajta a pogácsa. Az majd a végére nasinak. Hajnalva. Pörkölt gejzír. Az Erikának nem az elején kell kirakni. Azt hiszem. Mindenki benassítik, kevés fogy a pörköltből. Szép ember. És még több szép ember. Jézus, nem már. Nem mondasz ilyeneket. És most újra a gejzír pörkölt. Egy nagy kopasz fejjel együtt. Ennyire jó. Albert! Ne állítsd le a videót, fordulj ide. Miért ne? Mi szerelmet vallasz? Vald. Szerelmet. Mondd. Így. Vallok szerelmet. Mondd. Virágnyelven. Anyuka is örül, látod. Cumózány, hol vagytok? Sehol senki, mi van már? Miért nem 5-kor kezdődik a buli? Így de rottyog. Fölveszik a tűzszakértőt, Most? tűzmestert is. Mosolyodni, lehet kommentát is fűzni videó. Tudni kell a tüzet rakni. Azt érzél már Kent, hogy amúgy. Szíja Kent erősen!